Pajzson semmi rendkívüli nem történik, azon kívül, hogy időközönként nem idevalós emberek alkottak, kisebb csoportok tűnnek fel. Ez a csoport például egy szolgálatot teljesítő szerb rendőrségi járőrkocsi mellett haladt tovább megállítás nélkül, ez a csoport pedig a vasút mellett bandukolt Palicsul Horgos felé. Nyílt titok, hogy ezek az emberek Koszovóról érkeznek, naponta több busz fut be velük Szabadkára, onnan pedig taxisták szállítják őket szüntelenül ebbe a palicsi magántulajdonban lévő motelbe. Innen ezek az emberek gyalog folytatják a magyar határ felé, állítólag koszovói személy igazolványokkal, de vannak olyanok is, akiknek szerb útlevelük van, amit később elveszítenek. Az, amire legkevésbé most szükségünk van, az a pánikkeltés és a szenzációhajhászás, mondja a Horgos polgármestere. Baskol István meg is jegyezte, ha már Belgrádban azt mondják, hogy Koszovó Szerbia, ezek az emberek pedig onnan jönnek, akkor nem érti, hol a gond. Gondja inkább a magyar államnak van a koszovói migránsok miatt, teszi hozzá. Kapcsolataink van folyamatosan Röszke, Bórahalom és Ásotthalom polgármestereivel. Inkább náluk van a nagyobb probléma, mert nagy csomagokkal érkeznek, személypodgyásszal, amikor átmennek a határon és mindenük piszkos, mindenük vizes, azt levetik, újat húznak föl, tehát tiszta ruhát húznak föl, könnyebben el tudjanak vegyülni a magyar állampolgárokkal, és ezeket a régi piszkos ruházatot pedig szétdobálják mindenfelé. Palicson is érezhető a koszovóiak tranzit jellegű átvonulásán, a helyiek nem aggódnak emiatt. Palics polgármester asszony azt mondja, hozzájuk eddig nem érkezett panasz az idegenekre, akiken véleménye szerint inkább segíteni kellene. Inkább a legnagyobb döbbenetet kelti az emberekbe az, hogy sajnálkozást, mert sosem lehet tudni, hogy ki milyen okból megy el a hazájától. Én még nem hallottam a horgosiaktól, hogy félnének őket tőlük, nem hallottam a horgosiakot, hogy menekültek, migránsok megtámadták volna őket. A magyar határrendészek a napokban megkétszerezték állományuk számát az ország déli határszakaszán, immár helikopterekből is pásztázzák a terepet, a szerb határrendészekhez hasonlóan hőérzékelő kamerákat is bevetnek azzal, hogy a migránsok zömét a magyarok tartóztatják fel. Két éjszaka alatt közel 400 koszovói polgárt közöttük több mint 100 gyermeket szállásoltak el humánus körülmények között, hiszen a hatásértők menekülstátusz kérelmet nyújtottak be, ezért átadták őket az illetékességgel rendelkező bevándorlás és állampolgársági hivatal munkatársainak. Időközben a magyar miniszterelnök Orbán Viktor Mezőkövesden azt mondta, a megélhetési bevándorlás kérdését nullára kell szorítani, be kell reteszelni Magyarország ajtaját, egyetlen megélhetési bevándorlóra nincs szükség, tette hozzá a miniszterelnök.